egy olyan településen, ahol nincsenek munkalehetőségek, operatív segítség nélkül szinte lehetetlen kitörni a nyomorból. A Máltai Szeretetszolgálat aktív jelenlétével azonban teljesen új sorsok íródnak Tiszabőn, ahol a legelső szívdobbanástól kísérik egy gyermeknek és családjának a boldogulását. A Jász-Nagykun-Szolnok vármegyei Tiszabő egy időben az ország legszegényebb településeként, a mérhetetlen nyomor és bűntények gócpontjaként szerepelt a híradásokban. Amióta viszont a Máltai Szeretetszolgálat átvette a települést, azóta nagyot fordult a világ. 2016 nyarán volt egy kormányrendelet, amiben a Szeretetszolgálat megkapta a falu fejlesztésére a feladatot, és ez egy komplex programot jelentett, tehát biztos kezdett gyerekház, iskola, óvoda, foglalkoztatás, tehát így az emberek életének minden területére kapott úgymond megbízást a Szeretetszolgálat, és az első lépés volt itt Tiszabőn, hogy átvették az iskolát. Akkor még 300 gyerek járt ide az iskolába, pár év alatt azonban 350-re emelkedett a tanulók száma. Tiszabő ugyanis az ország egyik legfiatalabb települése, a lakosság több mint fele 18 év alatti. Szükség volt tehát az iskola bővítésére. Az ország egyik legrosszabb állapotú iskolája volt, mindenképpen az első feladatnak látszott, hogy ezt kell rendbe tenni. Tehát ez nagyon sok pénz és energia, hogy most mondjuk itt állunk egy teljesen új épületrészen, de mindenhol nyílászáró csere történt, tisztasági meszelés, ami lehet, hogy így másnak nem olyan nagy dolog, de nekünk ez így óriási dolog volt, tehát szerintem előtte egy 30 évig ez nem történt meg. A máltai jelenléte az alapvető szükségletek kielégítése mellett a kapcsolatok építéséről szól. A gyerekek életében ugyanis nem csak mint tanárok vannak jelen, hanem a családok legtöbbjével élő kapcsolatot ápolnak. A gyerekek jövőjét pedig egyenként is szívükön viselik. A gyerekeknek a 97%-a halmozottan hátrányos helyzetű, és tőlünk csak azt hallják, hogy az oktatás az egyetlen mód, amivel ki lehet törni. És például az is egyre gyakrabban jellemző, hogy leérettségiznek a gyerekek, és akik itt helyi tiszabélyek leérettségiznek, mi visszavesszük őket ide az iskolába, pedagógiai asszisztensek 2-3 évig, utána elvégeztetjük vele a pedagógiai asszisztensi képzést, amivel ugye nagyobb eséllyel bekerülhetnek egyetemre, és utána itt, mint tanárok megjelennek a településen, és ez most már egy 7-8 fiatalt jelent. A gyerekek így ma már élő példákon, például Adrián sorsán keresztül is láthatják azt, hogy az álmok valóra válthatók. Elhelyezkedtem itt a Tiszabői Általános Iskolában, mint rendszergazda, közben egy rendszergazda képzésre jártam, majd jelentkeztem egyetemre, tanítószakra, amiben igazgató növésenkedő segítséget jelentett, hiszen javítanom kellett az érettségi eredményemen, hogy sikeres felvételt nyerjek. Így most azóta egyetemista vagyok, második fél éves, és a jövőben majd itt szeretnék majd tanítani a Tiszabő Általános Iskolában. Ugyancsak új munkahelyek létesültek a tiszabői közkonyha szeptemberi átadásával, amelynek megépülése is kisebb csodával ért fel. Elkezdtünk dolgozni a kollégáimmal, ez 2019-ben egy betonvász szerkezet volt gyakorlatilag falat nyílászárók nélkül, telehordva szeméttel, és úgy gondoltuk, hogy egy gazdasági funkciót kellene kiadni. A helyi strukturális adottságairól annyit hadd mondjak el, hogy itt se csatornázás, se vezetékes gáz, se megfelelő áramerősség nem volt, illetve magával az ivóvízzel is komolyan kellett foglalkozni, hogy annak a mikrobiológiai jellemzői megfeleljenek egy ilyen tevékenységnek. Az épületben Viraszko Anita élelmezésvezető vezette körbe stábunkat. Most épp csontleves gyirosz és kókuszos kakaós csiga lesz a napi menü a helyi óvodákban és iskolában. Ez az egyik közönség kedvenc, de a menü összeállításában az egészség és a közízlés is szerepet játszanak. Próbáljuk a menünkbe becsempészni a helyi ízeket, a helyi sajátosságokat. Tehát nyilván egy felzárkózó településről beszélünk, 99%-ban cigányok, romák lakják ezt a falut. Ugye próbáljuk a lecsó alapú ételeket, nem kell népszerűsíteni, csak becsempészni. Legyen hagyományos,
ne legyen a megszokottat próbáljuk. A közkonyha projekt által 12-en jutottak álláshoz, és nem csak munkát, de egy közösséget is kaptak. Nagyon örülök neki. Nagy segítség volt, hogy én ide bekerülhettem. Szeretném a kollégákat, kolléganőt, sütünk, feltünk, takarítunk, szeressük a tisztaságot. Amikor itt összejöttünk mindnyájan, mi abszolút nem ismertük egymást. Tehát egy olyan csapat kovácsolódott itt össze 9 hónap alatt, egy olyan munkakapcsolat alakult ki, hogy én nagyon büszke vagyok rájuk. Azzal, hogy lett Tiszabőn egy közkonyha és új munkahelyek létesültek, még nem zárult be a kör. Képzési helyként is funkciót kap majd, ahol a szakácsmesterséget tanulhatják ki a helyiek, és a kifizetések is helyben maradhatnak. A gazdasági rendszer pedig úgy képzeljük el, hogy nem nagy beszállítókkal dolgoznánk, hanem helyből igyekszünk kielégíteni azt a keresletet, amit ez a konyha meg tud jeleníteni. Ez teljes kapacitáson egyébként több 10 milliós zöldség-gyümölcs keresletet jelent évente. Azt gondoljuk, hogy ha helyből vásárolunk, akkor az előbb-utóbb munkahelyet teremt. Szükségük van ugyanis a jövőképre, a felnövekvő generációnak, akiktől most még a gyerekház udvara hangos Tiszabőn. Amíg a gyerekek játszanak, addig az édesanyák akár ki is moshatnak. A Máltai Jelenlét program az élet kezdetétől támogató, biztonságos közeget teremt a családoknak. Már a pocakban is akár magzatvédő vitamint oszt a Málta, születés után pelenkát, de nyilván az, hogy ad a Málta, ehhez azért vannak feltételek is, tehát például rendszeresen részt kell venni a szűrővizsgálatokon, együtt kell működni a védőnővel, és akkor utána bekerülhetnek a kicsik az anyukákkal együtt a biztos kezdett gyerekházba. Ide az anyukák együtt érkeznek a gyerekekkel, és minden nap más program várja őket, mozgásos, fejlesztő játékokkal. Gyógypedagógus kollégák vesznek részt ezeken a foglalkozásokon, együtt főznek, tehát a gyereknevelés alapjait tanulhatják meg, mert azért eléggé jellemző Tiszabőn, hogy nagyon korán lesznek anyukák. A Máltai Szeretett Szolgálat olyan komplex jelenléti programot dolgozott ki a hasonló helyzetben lévő településeken, ahol napi 24 órában támogatják az emberek életét a hétköznapok minden szegmensében. Az itt dolgozók önfeláldozása az, ami lehetővé teszi, hogy a Tiszabőhöz hasonló települések visszakapcsolódhassanak a társadalom vérkeringésébe.